vagyok, csak az anyám tudta, hogy király ki vagyok. A többiek láttak egy síró borontyot, de ő úgy rakta rám a gólyarongyot, mintha babusgatná a szép napborongot. Maga adta nékem édessége teljét, úgy ajándékozta anyasága tejét, hogy a földnek egyszer bennem kedve terült. Isten tudja, honnan palástot kerített, aranyos palástot vállamra terített. Fejem fölé égszín mosolygás derített. Ma is úgy foltozza ingemet, ruhámat, ma is úgy szolgál ki, főzi vacsorámat, mint királyi ember, királyi urának. Amerre én jártam, kövek énekeltek, mert édesanyám üzent a köveknek. Szíve ment előttem, előre követem. Amíg ő van, vígan élem a világon, nem hiányzik nékem semmi a világon. Csupán 3 bánat teszi boldogtalanságon. Az egyik bánatom, miért nem tudja látni egymást a sok ember, a sok-sok királyfi úgy, ahogy az anyjuk tudja őket látni. A másik bánatom, hogy ő majd holtan fekszik a föld alatt világáról szóltan, senki se tudja majd, hogy királyfi volna. Hogyha minden csillag csupa gyémánt volna, s minden tavaszi rügy legtisztább gyöngy volna, kamatnak is kevés, nagyon kevés volna. Hogyha minden folyó lelkemen átfolyna, s 1000 hálamalom csak Zsoltát mormolna, az én